vagyok, és azért jöttem ebbe a VRO-ra, mivel szerettem volna kipróbálni, hogy mennyire tudok jól építeni, mivel én vagyok a csapat építésze. Szerintem ez a cél sikerült, az építéssel nagyon nem volt semmi gond, mint ahogy bólogatnak itt mellettem. A programozáson még mindig tudunk fejleszteni, tehát azzal nem lesz semmi probléma közeljövőben, vagy bármikor máskor. Van időnk, elvileg úgy tudjuk, hogy tovább jutottunk, aztán még mindjárt kiderül. Legót szerintem egy ilyen 6-7 évesen kezdhettem el, vagy még korábban. Akkor szerettem meg nagyon, az első elvészettemet szerintem ilyen 12 éves koromban kaphattam. Azóta foglalkozok akár programozással, akár építéssel. Építéssel foglalkozom mostanában leginkább, ugyan programozni is tudok, de nem feltétlenül olyan jól, mint a többiek. De építeni szinte én tudok a legjobban. De át is adnám szót. Sziasztok! Kápa Benyámin vagyok, én is a Neumannból jöttem. A alapból programozás szakma érdekelt, ezért is jöttem ebbe az iskolába. Nagyon jó a felkészítő tanárunk, Révész Barnabás tanár úr. Mindig is érdekelt a programozás, és hát szerintem egész jó lett a mostani produkció. Vagyok, és én is a Neumannból jöttem. Mindenesként dolgozok a csapatban, ugyanis érdekel a programozás és az építészet egyaránt, így mind a kettőt kipróbáltam. Nagyon jó móka, tudom ajánlani nektek is. Barnabás vagyok, a Neuroknak a csapatkapitánya, és nagyon-nagyon büszke vagyok a csapatra, hiszen nagyon lelkesek voltak a felkészülés ideje alatt, és mindent megtettek azért, hogy egy olyan szép teljesítményt elérjenek, mint amit most letettek az asztalra. És még egyszer köszönöm szépen nektek, hogy ilyen lelkesen álltatok ehhez az egészhez. Köszönöm!